Jó reggelt! Az volt az alapvető elképzelés, hogy mutassuk be, hogy az új Unicum, az Unicum Silva mitől jó. Van benne gyógynövény, tölgyfahordóban készül, és hát természetesen van benne aszalt szilva, amin ugye átszűrik az italt. Olyan képeket hoztunk össze a reklámban, amivel felkeltjük a nézők érdeklődését. Látványos, nagy erős kalapácsolást kérünk szépen. Gyuri Zsombor, ti ketten ott ütközjetek, minél nagyobb ütkölás kellene. Figyeljetek, és forog a kameránk is. Tessék, mehet a meló! Mozogjon folyamatosan. Felvétel, és tessék! 3, 2, 1, most! Hozd le a kezed, tehát hogy ne hagyd fönn. Jó, jól van. Okay. Tölgyfahordót égetnek, éppen egy nagy láng lobban ki, és látjuk, hogy ahogy az emberek csinálják ezt a műveletet. Forog, figyelj! Innentől idáig. És akkor ebben a sebességben, és akkor 3 másodperc. Ja, akkor így jó. Ennyi? Állj meg! 4 képből áll össze a film, 4 nagyon lelassított képből. 1500 kockával megy a kamera, ami azt jelenti, hogy nagyon-nagyon le lesz lassítva ez a felvétel. Jó, még egyet csináljunk. Nagyon jó, fiúk. Olyan erős mozgások, vízlocsanások, tűzlobbanás van bevágva a filmben, ami ezzel a nagy sebességű lassítással jól fog kinézni. Gyere te oda, ahhoz. Fordulj egy kicsit jobbra. Kamera, most! Jó, az kell, hogy a két lány itt elől, akik egymással szemben állnak, hogy ők semmiképpen se egyszerre. 3, 2, 1, most! Próbáljátok meg föllökni ezt azt. Látunk gyógynövény, mondjuk nem olyan megoldás, hogy közelében látunk növényeket, hanem látjuk, ahogy citálják, szűrik ezeket a növényeket. Akkor tessék aztán! Állj meg! Mehet. Ó, ez gyönyörű. Falunak a főutcájában zajlik a jelenet. Látjuk a hordót, amiben majd érlelni fogják a Unicum Silvát. Gombolt ki végig, légy szíves a nyakát. Úgy, aha. Meg is foghatod a szoknyát, hogyha tudod. Minél szebben, minél jobban száll, annál. Jó, és az sem baj, ha mellé megy egy pár. Felvétel! Ennyi. Megálltunk. Vegyük föl, igen, a háttereket. Forog a kamera, tessék hozzá. Nagyon ilyen csíkban jön. Jó, ezt nézzük meg, ez jó lesz. Jó,
Ez megvan. Ugye? Ennyi, köszönjük szépen! Mi meg vagyunk! Nem mozog most. Marad így minden, a fókusz is. Na, akkor ez megvan, jó. Zászlósok álljanak be. Összebújtak, nézitek őket. Jó. Emelitek a poharat, röhögtök. Felvétel lesz, figyelj! Kamera forog, hátul integetünk! Hátul! Csak zászló. Csak zászló. Előtér ki, hátul Mindenki jön ki. Felvétel lesz, zászlókkal, figyelj! Megálltunk! Figyelj, felvétel van, forog a kamera. Lehet az öntés. Lehet, hogy nem is kell nagy testtel forogni, hanem csak így kézzel? Igen. Kamera. Majd meglátjuk, jó lesz.